le volt értékelve. Akciós. Mobil. Minek neked mobil? Miért nem örülsz? Miért nem tudsz te örülni? Lefizetjük a szippantókat, kenjék be a bíróságot szarral. Fel is állványozzák, hogy a tetejére is jusson. Egy éjszaka felhúzzák, aztán reggel majd folyik a szarrat lakosságnak a fejére. Van olyan, hogy banktitok. Miről beszélsz? Az apáknak le kell jelenteni. Minden nagy összegű számlanyítás jelenteni kell. Olvastam. De ez már nettó összeg. Azt is meg kell vallani. És hogyha már belekerülünk abban a nagy számítógépűbe, akkor mi lesz? Mi? Csak az nem kérdi az adatunkat, aki nem akarja. Hát mit számít az, hogy most egy pár bankos tudja? Hát nem adhatnak ki adatokat. Persze, ha már két pali tudja, azok biztosan feladnak minket. Minket? Biztos, hogy feladnának. Azonnal feladnának minket. Banki titoktartás. Miről beszélsz te, mi? Miről beszélsz? Na, hogy miért nincs nekünk kacsalábon forgó villánk bent a városba, úszómedencével, meg teniszpályával? Hogy miért nem vagy te ügyvédi, meg miért nem vagy a fogorvos, hogy miért nem vagyunk gazdagok, érted? Tehát gazdagok vagyunk!